Hétfő délelőtt, Peti áll a ház előtt. Melyik útra lép? Komoly most a tét. Peti áll a ház előtt, szíve jobbra húzza őt. Balra van az iskola, esze súgja, menj oda. De nehéz az iskolatáska, ilyen szép napos délelőtt. Peti áll a válaszra várva, hát ha lesz ki megszánja őt. Arra ment egy kis leány, Peti sosem látta tán. Az eszem helyett jobb, ha a szív vezet. Felcsillant a két szeme, inkább tartok ő vele. Elindult a lány után, bármi lesz is ezután. De nehéz az iskolatáska, ilyen szép napos délelőtt. És elindult fürgén a lába, ballagott a kislány mögött. Ó, de szörnyű pillanat, rászedetted jól magad. Épp ott állnak ők az iskola előtt. Ez a nap már tönkrement, a kislány iskolába ment. Hát most mit tegyek, én is felmegyek. Mindaz, amit tudunk, az anyagaink kidolgozottsági foka, hagy maga után kívánni valót. Igen, igazatok van. Ennyi tehetségünk van, gyerekek. És közben egyébként nem csináltunk semmit 4 évig. Semmit. Semmit. Most meg már olyan rohadtul kell csinálnunk, hogy majdnem belegebedünk. Aztán lassan fölbukunk. Mit csináltunk 4 év alatt, akkor mit mondunk? Egy érettség, ami más, mint a többi. Menj fel a medre, kérlek, nézz körbe. Hiszen mindenki átment, akit szeret. Egy érettség. Látszik a sötétség az arcodon. Látod, mennyien vagyunk? Egy érettség. A bizonyítvány, amiért semmit sem tettünk, most megnyílik előtted is. Bulizd el tovább és szarj az egészre. Élvezd az alkoholt. Érezd a lüktetést. És örökké emlékezz erre a szarra. És az érettségi már neked is megvan. Érettségiző.
bizonyítvány, amiért semmit sem tettünk, most megnyílik előtted is. Bulizd el tovább és szarj az egészre. Élvezd az alkoholt. Érezd a lüktetést. És örökké emlékezz erre a szarra.